Sziasztok, én Dávid vagyok, és itt vagyunk egy videóval, és itt egy BMX parkon fogok most menni. Igen, szóval vágjunk is bele. Ugye régen BMX-eztem sokat. Ugye azóta már fejlődtem, keveset azért. Fejlődtem egy keveset, még egyszer mondom. Például tudok már azóta egy jó pár trükköt. Például nézd, ezt felbírok menni a falon simán, ilyenek. Bár ugye még gyakorolnom kell minden ilyen cuccot, de tudom, gyakorlás kérdése emberek. Hoppá! Mindegy, lent vagyunk a parkban, a lényeg az, és akkor ugye ígértem, hogy lesz majd hardcore, hát lesz is. Na, le kéne adjunk itt. Jaj, hát ide nem akartam bejönni, de most már mindegy. Na. Csak a kontrollerem mostanában nem a legjobb állapotban van, szóval, hogyha néha így, például most is nem hajolt előre, az ezért van, amikor ugrok. Meg néha ezért elbírok cseszni egy-két trükköt, de általában azért szoktam figyelni rá, például ne cseszem el. De ugye ezt a pályát a Social Clubról, a Rockstar Games oldaláról töltöttem le. Ó, az ügyes volt az, hogy maradtam meg. Most már mutatnunk is kéne valamit, emberek. Szóval, kezdjünk bele a buliba. Yeah. Ma megpróbálom megint a hipster slide-ot. Fuck. Na mindegy. Jó, most respawnolunk. És most. Megpróbálunk. Csak ott fenn megakadok, azért nem bírtam felmenni, mert ott van egy ilyen kis réteg, amin bele lehet ügyesen akadni. Csúszdáztunk egyet, emberek. Ugye azt nem szeretem versenyben, hogy hát, hogy mondjam, leveszi a maszkot, ami éppen rajtad van, vagy valami olyat, ami éppen rajtad van. Szóval értitek? Hoppá! Viszont ez most viszonylag szép volt, de a BMX-em ott maradt, szóval respawnolunk, de végre meg akarom most már mutatni azt, hogy amúgy itt az van, hogyha itt leesel, pont azon fehér cuccon kell végigmenni, leesel, ráesel erre a rámpára, ami nekem most pont nem sikerült. El kell esned a rámpára, és a rámpán így majd végig kell szépen menned, és ott az egy kis cuccon át bírsz ugrani, de jaj, hát ezt én észre se vettem, én is meg lehet csinálni. Most látom. Megpróbálunk még feljel menni, és akkor megcsináljuk ezt a cuccot. Na go. Yeah. Na ezt nem szeretem így a kontrollerbe, de ne aggódjatok. Van már egy másik kontrollerem, Obigen kontroller, csak ilyen kijelzős, kódos, mindenféle. Ilyen béna. Nekem nem tetszik. És hát nem bírom beüzemelni egyszerűen, egyszer sikerült, úgyhogy 15 percre. Mert úgy működik, hogy be kell így állítani rajta ilyen hülyeségeket. Szóval nem menő kontroller. Legalábbis nekem nem nyerte el a tetszésemet. De szerintem nem túl sokat akarnak nyerni el nézők közül a tetszését ez a kontroller.
bár akinek ilyenje van, hát nem őt akarom megsérteni, hanem hát értitek. Nekem nem tetszik, a lényeg az, hogy hát kinek hogy tetszik, szóval most én ezt bírom rámondani. Például, hogyha nem tetszik valakinek, hát akkor ugye nem az van, hogy jó ide hülye a kontrollered, jó ide szar meg ilyenek, hogy hát figyelembe kell venni, hogy ő ezt szereti, ő ezt használja meg ilyenek. Most tereljük a témát, most itt vagyunk, GTA-zunk, szóval csapassuk. Na, akadjál meg úgy, így messzebb nézett. Na, menj. Na figyeljétek. Az milyen komoly volt, gyerekek. Ez milyen komoly volt. Majdnem átugrottam a teteje felett. De szép volt. Hogy mit nem mondjak. Jó, most ezzel nem cseszekszünk. De túléltem, látjátok? Ilyen pró vagyok. Na, szóval ez a videó úgy kb. 8 perces lesz. Hosszabban most nem nagyon szeretnék csinálni, mert ezután egyből fel fogom venni a hardcore-nak az első részét. Szóval, na ez most viszonylag jól sikerült. Na. Akkor. Amúgy meg szeretném köszönni, már előző videóban is megköszöntem a 70 feliratkozót, de itt is most megköszönöm nektek. Nagyon köszönöm, hogy már ennyien vagytok. Nekem ez már egy kisebb mérföldkő, tudom, hogy nektek ez semmiség, mert ott vannak a így több százezres videósok is például. Hát ők is például így kezdték, mint minden más videós. Szóval, úgyhogy egyből már van 4 millió feliratkozó meg ilyenek. Jó, most túloztam, de na, ezért értitek, miről beszélek. És aki előző vlog videóban is elmondtam, aki így dislike-ol meg irányok, meg kommentel ilyen csúnyákat, csak irigyek például. Most én nem akarok külön mondani neveket, de egy nevet bemondok, van ez a Vas Gaming. Ne foglalkozzatok vele. Ő ír ilyen kommenteket, most szokott, meg dislike-ol. Ne foglalkozzatok vele. Most nem tök mindegy, hogy like-ol, vagy nem, vagy dislike-ol. Az kit érdekel. Hát én nem azért csinálom like-okra, meg ilyenek, nehogy azt higgyétek. Nem az a fajta vagyok. Ha az a fajta lennék, már rég abba hagytam volna a videózást. Volt egy kis idő, amikor nem csináltam videókat, feltöltek, ugye vár? Szerintem viszont mindjárt, még a résznek még valamit itt szok. Még egyszer megpróbáljuk itt ezt cuccot. Na, így a videó végére sírít. Na, köszönöm, hogy megnéztétek. Ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, vagy iratkozzatok fel. Sziasztok! Még a videó végére megpróbálok egy trükköt. Na, sziasztok!